pályáink pályafutása alatt szerintem ritkán fordul elő az, hogy ennyi kincs, ennyi helyről itt Gyulán mutatkozhat be. Ez egy egyedülálló dolog, szerintem egy olyan dolog, ami nem biztos, hogy hamarosan ismétlődni fog. Ez a kiállítás egy hosszú vándor kiállítás lesz, hiszen még a tavasz folyamán indult gyakorlatilag Kecskeméten, és jövő év novemberében fog záródni gyakorlatilag a Magyar Nemzeti Múzeumban Budapesten, tehát Budapest is fölköltözik, bemutatjuk a vidék kincseit Budapesten is. Teljesen más, mint a megszokott klasszikus kiállítások, és hát el kell mondjam, hogy ennyi tárgynak az ideszállítása biztonságosan, az installációk ilyen színvonalú felépítése, az bizony nem kis költség, rengeteg munkával és feladattal jár, és hát erre azért nem mindig van forrás, és nagyon boldogok vagyunk, hogy mi lehetünk ennek az első ilyen sorozatnak az egyik helyszíne. Hát ez egy fantasztikus kiállítás, és én azt gondolom, hogy minden köszönetem is hála azoknak a koordinátoroknak, akik ezt a kiállítást maximálisan tudják kezelni és koordinálni, hiszen nagyon sok nehézséggel kellett megküzdenünk, hiszen az ország különböző pontjaiba szállítjuk ezeket a tárgyakat. Ugye különböző pontokról, hiszen ugye különböző múzeumok felajánlásával készült ez a kiállítás. Nem akarunk lelőni, vagyunk csak körben, de egy-két nevet azért el lehet mondani, festmény, tárgyak. Hát lesz Csontvári festmény, Székely Bertalan festmény, aztán az aradi 13 vértanúhoz kötődő műtárgyak, vagy van egy kis párhuzamosság, a Gödöllői királyi kastély, a királyi étkészletből adott egy gyönyörű porcelánt ide, és hát ebből a készletből a Sziszi kiállításunkban is látható egy. Ez például egy nagyon különleges dolog, van egy ilyen azonosság, ami szerintem több helyszínen már nem fordulhat elő, de hát régészeti szempontból is olyan különleges, csodálatos műtárgyak érkeztek, több százmillió az értéke, tehát nagyon komoly biztonsági őrzése van a kiállításnak. Ilyen nem volt Gyulán, és nem is tudom, hogy mikor lesz. Számos unikális tárgyal rendelkezünk, például Debrecenből itt látható csak felvillanásként, például Danuta pártája, illetve a kecskeméti aranytárgyak, bronzkori aranytárgyak, leletegyüttesek nagyobb része, illetve számtalan más olyan érdekesség, ami gyakorlatilag múzeumban sincs igazán kiállítva, hiszen ez nagyobb rész páncél. Termekben, páncélszekrényekben őrzik. Be szeretnénk mutatni Magyarország gazdagságát, hogy milyen gazdag Magyarország régészeti tárgyakban, és hogy milyen érdekes az, hogy hányfajta, gyakorlatilag hányfajta kornak a tárgyait tudjuk bemutatni egy a vidéki múzeumok szemszögéből. És hát ezt tehetjük mind főszezonban, úgyhogy fölhívnám a gyulai szállásadók figyelmét, hogy mindenképpen mondják el a vendégeiknek, hogy egy olyan csodát láthatnak itt, amit majd valamikor Debrecenben láthatnak azok, akik oda mennek, de mégis itt Gyulán nézzék meg, én úgy szeretném.